Sziasztok srácok, én Mókuska vagyok, és ebben a videóban most Minecraft sorozatot fogunk elkezdeni a mindegy, egy craftban, és én megvettem, egyébként elég drága mod, de mindegy. Na, megjött a Minecraft hang. Na, hogy elég drága a Minecraft mod, valami 1600 vagy 700 minecoin, de egyébként képek alapján megérte, szóval világ létrehozásra létrehozunk. Nem állítunk semmit, mivel szerintem minden alapból be van állítva. És akkor... Na, mindjárt be is tölt. Mindjárt. Betöltés folyamatban. Mindjárt betöltődik az XP cheat. Na, megérkezett a saját háttere is a játéknak, ahogy látom. Na. Közben itt ír nekünk ilyen okosságokat, hogy sprintelje a vízben az úszáshoz. Betöltés, túlélés, azt mondja. Oks. Megpróbálok túlélni. Na. Na, kinyitottam véletlen valami könyvet, amit nem is látok, mert beleszpajnolta. Jó, ez valami random cucc. Hagyjuk. Na, mi ez a lag? Slagol. Lehet, hogy túl magasra állítottam a... Na, ez valami... VFX settings. Ez a... Ja, mely... Na, meg is kaptuk a csónak recepteket, amin láthatjuk már az egyeditek. Ez itt egy Pillager Outpost. Hát nem tudom, de szerintem ilyen kezdő cuccra nem kéne oda bemenni, szóval szerintem inkább menjünk oda. Na, mi ez a kő ott? Nézzük meg. És mi ez a lag? Na, vágjunk fát. Na, majdnem kifagytunk. Értem, hogy előrelépés meg minden. Kár, hogy nincsenek olyan fák, mint néhány modban, hogy így kidől. De azért jobban meg van csinálva, mint a Minecraftban, mondjuk valami fura ilyen lapszerűséggel, amit nem is kapunk meg, ahogy látom, de mindegy. Ja, bobotot? Oké. Ide a fámat. Kaptunk tölgyfát és tölgyfa rönköt. Ez ilyen másfajta tölgy. Ja, mert ezek ilyen custom fák, ahogy látom. Van ilyen tölgyfa lépcső, amit, hogyha kiütik, akkor ahogy látom, nem kapjuk meg, de na, craftoljunk egy facsákányt. Ahogy látom, vannak itt egyedi cuccok, ez például mi? Fehér festmény. Oks. Wow, redstone megföld. Oks. Jó, aztán akkor csinálunk potot. Ja, mondjuk volt. Na mindegy. Ja, de nem volt elég. Meg kell... Na. Kell csinálni crafting table-t. Jó, lerak crafting table-t, és craftolunk facsákányt. Jó. Elviszük magunkkal a crafting table-t, és bányászunk követ. Na. Itt vannak például ilyen random kövek, ezeket ki lehet ütni. Na. Ja, ez sima kő. A kőszlab. És van itt. Na jó, akkor elhordjuk innét ezt a kő kupacot. Na, nem tudom, na, sikerült. Jó. Kéne egy pár kő szerintem. Na, add ide a követ. Úgy. Né. Na. Hát, na jó, vigyük el. Ott egy barna birka. Ott megy.
elvisszük, hát majd házhoz építi velem, meg jó lesz, hogy nem tudom. Itt van, ezt is elhordjuk. Itt van egy fehér birka is. Jó sok állat spawnol itt. Na, ez meg sóder. Ezt nem ezért valítjuk ki. De az is kellhet. Hogyha adott flintet, ugye jó. Hát még egy flintet? Nem. Nem baj. Hát akkor elviszik. Jó. Jó. Jó, ott egy Enderman. Nem nézünk rá az Endermanre, különben megtámad. Nem nézünk rá. Itt pakolgatja a földblokkokat, mellettem hallom. Mennyit pakol egy? De nem szoktak ilyen sűrűn az Endermanek pakolni. Hol vagy? Jó, itt nem kéne ránézni, de... Ott van. Még nem vett észre minket. Jó van, menjünk innét inkább gyorsan. És menjünk le a crafting kőcsákány, meg mindent kőből. Bot. Rendben. Kőcsákány. Kőkard. Nem tudunk hova rakni, mert így. Rendben, és akkor hát még egy balta kéne talán. Úgy. Mi? És még ez a... Úgy. Bekerült ide. Vedlen 2 kőkardot craftoltunk. Na mindegy, ez soha nem árthat. Ajaj, itt teleportálgat az Enderman. Menjünk innét gyorsan. Jó. Vannak ilyen faágak random a földön, meg ilyen... hogy süt a nap, várjunk. Megcsinálták azt is, hogy... Aha. Eléggé kéken világít az a nap, vagy ilyen lilásan. Oké, nem tudom, biztos. Na, itt egy barlang. És nem kéne valami random lyukba beleesni. Hát ez aztán nagy barlang eddig. Na, itt le tudunk menni, víz van. Akkor menjünk erre. Nem craftoltunk még fákját, mivel nincs szemünk, és nem látunk semmit. Okay. Hát, nem látunk semmit. Hát szerintem a víz alá nem menjünk be. Várjunk, ott volt egy kis szén, csak belakoltunk valamiért. Aha, ez itt szén. Hát csak ide. Elég érdekesen ütöttem azzal a csákánnyal, de mindegy. Akkor már egy darab szén. Abból tudjuk kapcsolni 4 darab fákját, azt hiszem. Vagy 3-at. Jó, akkor keresünk. Erre is el lehet menni. Ne, lakolj már, hát nem hiszem el. Ó. Menjünk, craftolunk gyorsan egy fákját. Nem a flinttel. 4 darab. És itt világít, mint izéban, mint képek Minecraftban, hogyha a kezedbe tartod. Mert alapból a sima telefonos Minecraftban nem így van. Ja, az átvezet ide. Közben elkezdett beesteledni, szóval... vagy lemegyünk a föld alá, ahol alapból is vannak szörnyek, vagy valahogy megpróbálunk túlélni itt fent. Szerintem menjünk le inkább. Lássunk le. Hát mondjuk innét. Kéne hozni egy kis fát még. Hozunk még innét gyorsan egy kis fát. Ne lakolj már. Jönk pillanat lejjebb veszem kicsit a felvétel minőségét, mivel lakolunk tőle. Látok, még beállítottam, hogy kicsit kisebb minőségű felvételt állítson, eddig egy pop megölt minket. Szóval
újraéledünk, és akkor vissza kéne jutni oda. Én fényelőt kicsit feljebb vesszük. Hát ez a max, szóval akkor nem. Merre mehetünk? Valamerre erre, azt hiszem. Meg kéne keresni cuccainkat. Harcolni nem állunk meg, mivel hát nincsen kardunk, semmink. Hát így azokat a cuccokat buktuk. Itt egy barlang. Már nem rossz. Akkor lehet, hogy előrök. Ott vannak! Jó, megtaláltuk őket. Meg vannak. Ajaj, kicsit. Sok ellenség. Fél. A Minecraft. Jó, nem baj. Visszamegyünk megint. És ahogy leugrott a creeper, attól belaggolt a Minecraft. Yeah. De még mindig laggol. Jó, lehet, hogy a modpack-től van. Hát, hogy nem telefonra van tervezve, hanem gépes Bedrock Minecraftra. De... Jaj. Jó, akkor erre megyünk. Valamerre erre kéne lennie. Itt lesz. Itt van valami loot. Gyorsan pakoljunk fel, aztán tűnjünk innét. Ajaj. Ne, befogyott. Már megint. Gyorsan. Temessük be magunkat valahova. Nem erre. Jó, fákja, segíts! Nem látok semmit. Na. Betemetjük magunkat éjszakára. Hagyjál már! Ennyi. Jó, most betemetjük magunkat. Jó, várjuk a reggelt. Ó, van valami kajánk. Rohadt hús. Oksa. Hát nem tudom, megírja meg enni. Hát nem érte meg. De akkor már egyik meg a másikat is. Na jó, van, jöjjön még az Enderman is. Azt szerintem az volt. Igen. Na. Én kivárom a nappalt, aztán majd jelentkezek, mikor nappal lett. Na, srácok, most már nagyjából nappal van, elmentem onnét, miatt nagyon sok ellenség lett. Egy pár cuccot elvesztettünk, mint például a csákányunkat, egy kardot, de legalább nem az összes cuccunkat, és ott van valami, szóval nem kéne arra menni. Szóval inkább itt maradunk most a tengerparton, és vágunk megint fát, amitől belalkolunk. Na, kivágjuk gyorsan ezt a fát. És reméljük nem támad ránk addig valami. Na. Jó. Jó. Na, belakkolunk. Jahaj! Ó, kaptunk szecsemetét. Mi volt? Az előbb itt volt. Jaj, mi? Na, a Lidl napsugarakban elindulunk arra. Na. Teknősök! Keresünk valami bányát, aztán szerintem ennek a videónak ott lesz vége. Ó, van egy ilyen őszi bájom. Na, keresünk.
És itt tényleg hullanak a levelek. Emlékeztem, ott a másik helyen is hullottak. De nem ennyire. Na, nem mentem a víz alá. Lehet, hogy itt fogunk letelepelni, mert ez elég szép hely itt. Ó, hogy meg van csinálva, hogy itt egy ilyen rönk, amiből kidőlt az a fa... Na, mindjárt felnyársolom magamat arra. Ups. És hogy szerintem itt valahol ennek a... Hát ez a körtó, ami egy folyóból jön, itt fogunk szerintem letelepedni. Menjünk át oda a másik oldalra. Van ott rajta az ilyen gomba. Ja, ilyen tapló gomba. Még itt van sok víz, ami kifolyik éppen. Adott egy medve, vagy egy birka. Szerintem medve. Igen, és valamiért elindult errefelé. Ajaj. És nem tudunk futni, mivel elfogyott a kajánk. Nem, visszafordult. Ez most támad, vagy nem? Nem akarom megtudni egyenlőre. Hello? Nem támad, talán. Mikor nem... Azt hittem, ez a medveszerűség adta ki ezt a hangot, de valahol van egy csirke. Ott van. Jó, szerintem ennek a videónak most itt vége. Hogyha tetszett, akkor egy feliratkozást megköszönök, meg egy lájkot. Na, sziasztok!